Gondolom meglepetésként ért ez a kis quiz, amit ide beterveztek a többiek. A versenyről, hogy érezted magad a versenyen? Szerintem fantasztikus volt a megrendezés. Egyébként nagyon örültem, hogy ilyen sok ismeretlen arc is előkerült, és megmutatta magát, hogy igazándiból miről szól ez a játék. Ami engem illet, nagyon meglepődtem azon, hogy addig jutottam, főleg úgy, hogy nagyon erős volt a mezőny. Úgy láthattuk, hogy elég sok nemzetiségi játékos is érkezett most, amin külön meglepődtem. De mindent összetve szerintem tök jó volt. És kérdeznék egy picit a Tekken karrieredről, hogyha nem probléma. Mióta játszod egyébként a játékban? De hogy probléma, 2019-ben kezdtem el, amikor a Tekken 7-nek a Season 3 megjelent. Utána játszottam nem olyan sok ideig, 2-3 hónapon keresztül, mert aztán közben jött az élet, és nem nagyon tudtam vele foglalkozni. De néha-néha visszalátogattam magam, és a Tekken 8-at pedig úgy döntöttem, picit komolyabban fogom most már végre venni. Elképesztő. És van kedvenc karakteren az évek alatt? Igazából nagyon sok kedvenc karakterem volt különböző játékokban, most ugye a King vele is végeztem végig, örülök, hogy kapott végre icipici frát, és már például úgy viselkedik, mint egy konkrét pankrátor, ezért ez eldöntötte bennem, hogy foglalkozni. De egyébként Kazuyát, azt nagyon tisztelem, meg a játékosait is, annak idején Devil Jin-nel nagyon sokat játszottam, meg Paul-al is. Egyébként. És a játékmenet szerinted mennyivel lett másabb az előzőhöz képest? Sokkal másabb lett a játékmenet mindenképpen, ugye most ami már sok embernél is kicseszte a biztosítékot, az, hogy a defenzív, a védekező játékstílus az nem annyira támogatja ez a játékmenet, inkább az áttámadásra megy ki a játék. Ugyebár mi sem mutatja azt jobban, hogy ha éppen hídben van valaki, akkor kapásban az, hogy chip damage, és még visszatöltik az élete is, ezért sokkal másképpen kell hozzáállni magához a meshhez is, mint korábbi játékokban. Ugye ezért is van az, hogy én úgy nem tudtam annyira azonosulni a ellenfeleimnek a játékmenetében, mert még a Tekken 7 az, amihez így jobban hozzá voltam szokva. Igen, és nagyon sokat próbáltam védekezni, csak aztán annyiszor lehet jó tippelni, amennyiszer csak lehet, szóval végén ezért lettem csak 4. Rendben, köszönjük szépen! Mennyire érezted kihívásnak a mostani roll-upot, line-upot? Hát nagyon sok jó játékos volt. Voltak külföldiek is, akiket nem ismertem. Mindenkivel meg kell küzdeni rendesen. Az látszott rajtad így a közepe fele. Már nagyjából a döntő előtt voltunk, hogy Hát igen, mert ugye az elején Ajtonyal kezdtem, tőle kikaptam, aki megnyerte végül. A vesztes állból kellett végigjátszanom, de az egyébként volt olyan, amikor egyfajtával játszottam, vagy 5 meccset, nem tudom. Elképesztő teljesítmény volt, még így is. Egyébként így versenyekkel kapcsolatban nem tudom, hogy milyen sűrűen voltál már más versenyeken. Mi volt eddig a rekordod? Mármint így, hogy egy húzamban hányszor értél el dobogót? Én azt nem tudom megmondani. Nem tudom, mert ugye most ha Magyarországot nézzük, tehát néha akkora kihagyások vannak két verseny között. Ezt így nem tudom megmondani. És hogyha így összesíteni kéne, mármint nem csak a magyar versenyeket, hanem az online és a többi versenyt is, akkor úgy van valami személyes rekordod? Hogy egymás után hány versenyben? Hát, szerintem így folyamatosan nem nyertem soha, max úgy, hogyha top 3-at nézzük, akkor hát igen, azt a dobogót, bármit nézzük. Nem tudom, mert tényleg olyan nagy kihagyások vannak a versenyek között itt nálunk, hogy ezt nem tudom megmondani. Itt a Deltával ezen dolgozunk, majd meglátjuk, hogy ez ne legyen ekkora kihagyás. Hát minimum 2, mert itt volt úgy 2, szóval azt biztosan tudom mondani. A díjakat próbáljuk most minél jobban emelni, ahogy látod az előzőhöz képest már most is jelentős fejlődést értünk el. A következőhöz is próbálunk minél nagyobb úgymond bíztatást adni a játékosoknak. Attila meg is említette, hogy ha minden jól megy, akkor előbb-utóbb sikerül azt a pontot elérnünk, hogy egy-két ilyen eseményből a játékos is jó legyen. Ezt próbáljuk elérni, és így azt szeretném megkérdezni neked ezzel kapcsolatban, mi a véleményed a belátható jövővel? Hát nem tudom. Hát akkor komolyan akarnám a játékot, akkor több időt kéne belerakni, mert jelenleg sok hiányosság van azért, mert a 8-at, a Tekken 8-at nem tanulmányoztam már teljesen. Legalább a fele, amit vele elérek valamit, azt a 7-be tanultam. Mióta játszott Tekkennel egyébként? Mióta kijött a Tekken 7, szóval olyan 2017. 17 is. Tekken 7
volt a kedvenc részed egyébként? Vagy valami régebbivel is játszottál, ami A régebbi úgy játszottam, amikor gyerek voltam, így nyomkodtam. Vagy legfeljebb ott annyi volt, mondom, hogy nem tudom, a testvérem megsértődött, úgyhogy nem játszott velem, mert megvertem mondjuk. Aztán maradt a komputer legnehezebb nehézségen. A legnehezebb nehézségen. De tehát akkor én nem néztem utána, hogy működik a frame data, vagy azt tudtam, mi az a counter hit. Szóval nem értettem néha miért esik el az ember, néha meg nem esik el, hogy akkor fejbe rugom. Tehát... Rendben, köszöntöm szépen, örülök, hogy eljöttél, reméljük, hogy tetszett, elég kihívást biztosította a mostani tornament. Mi a véleményed a mostani résztvevőkről? Az előző bajnoksághoz képest szerintem erősebb játékosok voltak. Főleg mivel volt egy-két külföldi srác, mint a Spanyolországból, Kolumbiából is. És relatívan nehezen lehetett átjutni rajtuk, de sikerült megoldani, szerencsére. Meglepődtem egyébként, hogy milyen széles körökből érkeztek most erre a játékosok. Ez nyilván pont az idő engedte nekik, vagy nem tudom. Remélem, hogy mindenki boldog jó tapasztalattal távozik innen tőlünk. Sajnos minden egyes résztvevőt azt nem tudunk meginterjúolni, de azt viszont meg szeretném tőled kérdezni, hogy mit tudnál tanácsolni a kisebb játékosoknak, akik nem járnak versenyre, vagy a haladóknak, akik azon gondolkoznak, hogy részt vesznek ilyen eseményeken. Van-e bármi tanácsod? Van, mivel én sok játékban jártam, még sok bajnokság, szóval tudok mesélni. Én nagyon régen kezdtem, még ilyen 2015 környékére, és szerintem az egyik legfontosabb dolog az, hogy jó mentalitással kell kezdeni játszani. Hogy nem azért kell játszani, hogy nyerj, hanem azért kell játszani, hogy te fejlődj. És nem csak darálni a ranker meccseket, hogy jaj, akkor milyen jó, hogy felmentem, hogy a piros meg rankban Fujinba, hanem tényleg, hogy látsz egy adott szituációt, hogy akkor jaj, ez most eltalált, miért találtam, miért tudtam steppelni mondjuk ebbe a játékba, és akkor ezt érdemes akár. Most már szerencsére van replay takeover, tudsz a community-ből sok ember megkérdezni, hogy akkor erre mi a válasz, és inkább tényleg a mentalitás. Meg az, hogy sok tornamentre kell járni, akkor is, hogyha az elején... Tehát az időt az bele kell petszölni ahhoz, hogy elérje az ember a kívánt végeredményt, és hogyha nem sikerül, akkor sem szabad süggedni, ugyanis mindig van lehetőség újra próbálni. Igen. És egyébként neked van valami személyes rekordod, így a Tekkennek kapcsolatban? Bármint ezt a rekordot ezt úgy kell érteni, hogy lejátszott meccseket huzamban, átalvatlan éjszakák, bármi hasonló. A Tekkenben nem tudom, de szerintem egy ilyen First to 50, First to 75-ök még nagyon régebbi időben ilyen Tekken 7 korszakán voltak. Úgyhogy volt már egy ilyen, hogy leültem mondjuk reggel 10-kor játszani, és felálltam mondjuk olyan este 8-9-kor. Volt már egy pár szerep példa is, de hasznosak, mert igazából sok mindent lehet azonban is tanulni. Köszönjük, hogy részt vettél. Reméljük, hogy szépen. Elég tapasztalatot sikerült szerezned a következő tornamenthez. Megérkezett az idei, a mostani bajnok, az ifjú. Jókuti Ajtony. Emilia néven, úgy neveztem most. Emilia néven. Na jó van, ebben még az én nyelvem is belakad, ezért elnézést kérek. Semmi baj, csak simán Emilia. Emilia, jó lesz, jó van. Azt szeretném megkérdezni egyébként tőled, igen, mert te megnyerted az egész tornamentet, gondolom nagyobb belátásod van rá, hogy szerinted, ha picit másabbak a körülmények, akkor ki lehetett volna még a győztes? Itt most a lépésekről beszélek a játékból. Aha. Hogyha valaki jobban tud koncentrálni, csak egy picivel a te ágrajzodból, te ágazatodon. Hát szerintem elsősorban az nagyot hozzátett, hogy a Genzo most nincs a legjobb állapotban. Nem sokat aludt és a keze is meg van sérülve. De én azt gondolom, hogy hát mi sokat játszottunk egymással az előző játékban is. És hát általában olyan a versenyeken olyan 50-50 volt, hogy melyikünk nyer, online pedig olyan, hát nekem volt az előnyöm általában. Viszont azt gondolom, hogy ebben a játékban az új mechanikákhoz én jobban alkalmazkodtam, illetve a Genzo kicsit kevesebbet játszott az elején.
De amúgy simán belelátom azt, hogy akár a Genzo is megnyerhette volna, akár a Laci is. Még én azt is láttam, hogy a Claudia is simán eljuthatott volna a végéig. Ő volt a Hanabi. Illetve volt még egy-két játékos, akit mi nem ismertünk. Volt egy Lili játékos, azt hiszem June néven volt. Illetve volt egy La játékos, ők eléggé megleptek minket, de... Nem kell aggódni, a mostani végkimenetel is meglepő volt még mi számunkra is. Ugyanis a top 3 az most eléggé szépen megváltozott az előző tornamentünkhöz képest. Te mióta tekkenezel egyébként? Hát úgymond ilyen casual szinten már olyan 4 éves korom óta, de az, hogy így komolyan venni, azt olyan a TAG 2-ben kezdtem el, szóval az ilyen 2012-13 környéke, és azóta aliszázok. Játszok mindenki mással is, de aliszával van a legtöbb tapasztalatom. Aliszával van a legtöbb tapasztalatod, és hogyha jönne egy, nem tudom milyen sűrűn történik balance update, de hogyha balance update történne, ami Liszát kapcsolná, akkor utána milyen játékos karakterrel váltanál el? Hogyha a fő mechanikájába belenyúlnának. Igazából én szeretném, hogyha belenyúlnának, mert most jelenleg kicsit azt érzem, hogy nem kell túl gondolni vele a meccset, egy picit túl egyszerű a gameplanje. Illetve szerettem azt, hogy a TAG 2-ben, meg a Tekken 7-nek az eleje felé olyan nem tartották olyan jónak. És én nem szeretek olyan karakterrel játszani, aki ilyen nagyon-nagyon overwhelmingly jó. És Alisa az most eléggé ott van. Pont a tökéletes sávban bent van a karaktered. Igen, mert olyan helyzetben van most Alisa, hogy az előző patch előtt nagyon jó volt, de nem annyira kimagaslóan jó volt, hogy nerfeljenek rajta. És egy csomó más karakteren gyengítettek, ő meg maradt ugyanaz, ezért föllőtte magát még magasabbra. Egyen feljebb került a ranglétrán. És egyébként azt el tudnád nekem mondani, hogy most a jelenlegi helyzetében a Tekken 8 nagyon gyors játékmenete van, hogy a Rage Artról igen? A véleményed, hogy most jelenleg a meccsek nagy részében igazából igénytelen használni, hogy van-e bármi ötleted, hogy ezt mi változtathatná meg? Hát, még az előző játékban úgy voltam vele, hogy jobb lenne, hogyha kivennénk teljesen, de valamilyen szinten azt gondolom, hogy kell a játékban, mert nagyon sok embert így hoznak be a játékba, és anélkül nem lenne annyira népszerű. Viszont azt gondolom, hogy egyrészt sokat segítene, hogyha sokkal jobban meg lehetne büntetni, hogyha kivédi az ember. Mert most jelenleg csak -15 és nincsen olyan nagy időd rá, hogy megbüntesd. A másik pedig az, hogy most az van, hogy pont most csináltak egy változtatást rajta, hogyha beleütsz és áttankol valamin, akkor azonnal bemegy. Régen úgy volt, hogy tudtál egy picit ütni, és utána ki tudtad védeni, hogyha te ezt előre kirídelted, hogy ez fog történni. És ezt most már nem lehet megtenni. Úgyhogy ez még egy counterplay, ami nem létezik most már ellene. A másik pedig az, hogy egyszerűen túl jól trekkelnek oldalra, nem lehet kikerülni oldalra őket. Úgyhogy én azt is megváltoztatnám, hogy könnyen ki lehessen őket kerülni oldalra, és akkor az megint egy változtatás lenne. Illetve, ez már lehet, hogy túl sok, de én azt érzem, hogy a legtöbb Rage-art nagyon messze megy ebben a játékban. Az előző játékban nem mentek ennyire messzire. Most is az Alisával, meg egy jó pár másik karakterrel, ha benyomod a Rage-artot, és tulajdonképpen majdnem teljes képernyős távolságban vagytok, be fog találni. Ezt már egyébként én is megfigyeltem, én nem régóta tekkenezek, tehát
gyakorlatilag egy pár nappal az előző bajnokság előtt kezdtem, de a valahányszor, ha Rangers-ra került a sor, akkor az tényleg egyszerű volt. Az volt a legegyszerűbb képesség. Igen. Azzal egyszerű volt megtanulni a játékmechanikákat, így berázódni. Én nagyjából nem mondom azt, hogy profi vagyok, mert hallottak már itt néhányan engem kommentálni. Talán 6 szót ismételkedtem. Nem tudom, hogy hány órán keresztül, amikor éppen sikerült a streamnek úgy mennie az előzőbe. Viszont most végigment és most mindenkivel meg sikerült felvenni az interjút. Ami viszont engem még érdekel, hogy te mennyire ajánlanád a nézőknek, hogy részt vegyenek a tornamenteken, mint játékosok? Ja, teljes mértékkel. Akár kezdő, akár ilyen profibb, haladó. Abszolút. Én mindenkinek ajánlom. Én is igazából, amikor még kezdőbb szinten voltam, én nagyon szerettem volna játszani, csak nem volt alkalmam se utazni. Sem pedig, amikor meg kicsit lett volna, akkor meg már versenyek nem voltak. Szóval nekem ez kimaradt. És én pont az ilyet szerettem volna, mert én azt gondolom, hogy nyilván ez nem mindenkinek való. De én azt gondolom, hogy az csak segít az embernek, hogyha megtapasztalja, még akár kezdőként is, és még kezdőként is lehet simán sikerélményed. Persze. Nos, köszönjük szépen a részvételt. Én is köszönöm. Gratulálok az első helyezethez. Köszönöm. Nagyon jól nyomtátok. Most viszont a főszervezővel szeretnék váltani pár szót, Ákos úrral. Rendben. Megtennéd, hogy utána beküldöd? Persze. Hadd zaklassuk. Jó, oké. Hadd zaklassuk, ne legyen nyugodt estéje neki se. Egyébként Ákossal, ahogy szerveztük itt a versenyt, nagyon sok dolgon pánikon, és mi a véleményed így ennek az egésznek a végéről? Pozitív, negatív, semleges? Hát mindenki pozitívként értékelni, már csak amiatt is, mert ezt nagyon sokan eljöttek, sokkal többen, mint azt még így is vártuk. Nem gondoltuk azt, hogy még a legutóbbi versenynél is többeket fog ez érdekelni, meg többeket fog mozdani. Másrészt meg így szerencsére sikerült a minimálisra csökkenteni az ilyen technikai anomáliákat, tehát nem csak a streamet tekintve, hanem ugye alapvetően is sokkal kevesebb hiba jelenséggel találkoztunk, amikkel találkoztunk pedig azok nem voltak ilyen súlyosak, tehát igazából technikailag is egy jónak minősíthető rendezvény volt. Én most nem voltam itt, mint caster, hanem én is most a technikai csoportnak segítettem, és én viszont azt tudom mondani, hogy az előzőhöz képest ez teljesen jó volt. Igen. Amin majd még tudunk változtatni a jövőben, amit én így tudok javasolni, az, hogy a bracketet azt ki kell rakni a közösségi térbe, és elérhetővé kell tennünk most már a streamen belül is. Ezen kell majd dolgoznunk legközelebb. Ami viszont engem érdekel, hogy hány emberre számítottál őszintén? Hát őszintén megmondom, hogy én a legutóbbi bajnokság létszámára számítottam így a legmeredekebb előrejelzéseim szerint, vagy annál a számnál egy kicsit alacsonyabbra számítottam. Hát azt gondoltam, hogy az igazán nagy játékosok, akik már itt voltak, menjetek és nem jönnek vissza. Ehhez képest fordult a kocka, igen. Méghozzá olyan meglepetés ért minket itt a bracketen, a top 3-nál, a dobogon, amit még én sem tudtam elképzelni, hogy ez lesz, mert én úgy gondoltam, hogy valószínűleg az előző 3 lesz, csak nagyon maximum felcserélt sorrenddel, szóval ez nekem elég nagy meglepetés volt. Ami viszont nekem még nagyobb meglepetés volt, maga a nyeremények. Ugyanis? Hogy most az elsőhöz képest ez a nyereménycsoport, amit most a játékosok megkaptak, és még a kvíz nyertese is kapott, jelentősen nagy előrelépés az előzőhöz képest. Igen, hát nyilván próbálunk felzárkózni a nagyokhoz, meg próbálunk azért fejleszteni, meg fejlődni ebben a tekintetben is. És igen, azért itt sikerült emelni a tétet. Ennek ugye az a logikus következménye, a magától értetődő következménye, hogy a következő bajnokságon és a következő rendezvényen még magasabbak lesznek a lécek, amiket át kell majd ugranunk. De hát, majd mondani szokták, ez egy ilyen biznisz, egy ilyen játék. Bármi vélemény, kifejtés egyébként magáról a játékosokról, így külső szemmel?
Hát nagyon, rendezői szemmel. Érdekes módon a meccsek többsége nagyon kiegyenlített volt. Tehát nem nagyon voltak hatalmas győzelmek, meg nem nagyon voltak hatalmas kudarcok. Általában akik egy ilyen versenyre eljönnek, akkor laikusként azt gondolná az ember, hogy itt azért nagyon-nagyon gyorsan ki fog jönni a tudásbeli különbség, de nem így történt. Egyébként már a selejtezőben is nagyon-nagyon fej mellett születtek győzelmek, nagyon-nagyon fej mellett születtek a vesztések is igazából. Fentebb haladva a középdöntők döntőnél meg még szorosabbá vált. Tehát talán nem is volt olyan, hogy középdöntőkön felül, hogy perfekt született volna mondjuk a végeredményként. Úgyhogy a játékosok nagyon felkészültek, tényleg nagyon-nagyon tudnak, és tényleg ismerik a játékot. Ez mondjuk abból is látszik, hogy a kvízben elég magas volt a jó válaszok aránya. Tehát még a játéknak az úgymond lore-ját is nagyon jól ismerik, szerencsére. Úgyhogy szerintem ez egy magában véve ez egy nagyon jól sikerült rendezvénynek mondható. Igen. Nos, köszönjük szépen minden kedves nézőnek a figyelmet. Ez lett volna az idei év második Delta Tekken Klub bajnoksága. Várunk szeretettel mindenkit a következőre. Megpróbáljuk még idén besűríteni a harmadikat és egy negyediket is. Bár ez még nem tudom, hogy fog kinézni a naptáron belül. Lehet 1 hónap, lehet 2 hónap múlva. De minden esetre szeretettel várunk minden kedves játékost a következő bajnokságunkon. Sziasztok! Sziasztok!